Arra kérném önöket, hogy gondolatban tegyük hátramenetbe a sebességváltót, és jöjjenek velem egy utazásra vissza az időben, egészen 1964-ig. Ez volt az az év, amikor a Ford Mustang névvel piacra dobta sportautóját, amelynek a sikere minden elképzelést felülmúlt. Egyedül 1965-ben 560 000 vágtázó paripa talált gazdára, de ez a Fordnak nem volt elég. Elhatározták, hogy erősítik a Mustangok sportautó jellegét egy nagyobb teljesítményű modell versenyeken való indításával. Felkeresik az AC Cobra megalkotóját, a Shelby Americant, amely cégnek történetesen a tulajdonosa, egy igazi amerikai legenda, tervező, versenyző és mérnök Carroll Shelby. Együttműködésük gyümölcseként jelenik meg 1967-ben a Ford Mustang Shelby GT350. From the beginning there was war and sinning and it seems like nothing has changed. Bombs are dropping on Iraq and Lebanon, Vietnam all over again. Ezt a csodát elnézve az az érzése támad az embernek, mint hogyha valaki megállította volna az időkerekét ugye 1967-ben, és aki erre ebben az értelemben képes volt, az nem más, mint Kovács Sándor. Egyet árulj el nekem. Ennek az autónak a hivatalos neve Ford Mustang Shelby GT350 klón. De mit jelent a klón? Ez az autó ugyanúgy készült, mint az eredeti. Egy deluxe belsővel rendelkező fastback Mustang elemeit cserélték üvegszál erősítési műanyagelemekre. A motor egy 351-es Windsor alapjait felhasználva méretezett vezérműtengely, karburátor és elektronikus gyújtása beépítése után 350 lóerőt teljesít. Amikor először megláttam ezt az autót, nagyon megtetszett nekem, hogy a kormány állt. Ez hogyan működik? Nézzük már meg. Egy kiszállássegítő kormányoszlop van benne, dönthető kormánykerékkel. Ha kinyitom az ajtót, akkor félreugrik. Illetve, hogyha visszaállítom, akkor a jó vezető pozíciót így lehet beállítani. Egy picit azért beszéljünk még a belsőről, mert szerintem van miről. Ebben egy deluxe belső van, a középső konzol, a fejfeletti konzol, az üléskárpitok, az ajtókárpitok, a műszerfal díszítés, a korabeli deluxe belső elemei. Azt említetted, hogy 350 lóerős a motor, de bepillantanánk a motorháztető alá? Mégis, hogy mi van itt? Természetesen. Ez egy 5700 köbcentis V8-as motor, amiben egy Edelbrock vezérműtengely van, Holley karburátorral, a feliratok, a szelepdekli, a légszűrőház szintén a korabeli Shelby dizájnnak felel meg. Ez egy kiállítási darab szerinted, vagy inkább egy ilyen mindennapi használatra? Én kiállítási darabnak használom, de mindennapi használatra is teljesen alkalmas. Sőt, én nagyon koncentrálok arra, hogy minden autónk alkalmas legyen a mindennapi használatra. Említetted, hogy ez eredetileg egy fastback Mustang volt, és ti átalakítottátok, de gyakorlatilag már nem is restaurált, hanem átépített autóról van szó. Így lett belőle Shelby Mustang. Mik azok az elemek, amik megkülönböztetik a két gépet egymástól? Az átalakított motorháztető, a homlokfal, a hűtőrács, a pluszban beépített lámpák, az oldalán a légbeömlő imitációk, a csomagtérfedélen és a sarkokon a szárnykiképzés, és a kúrlámpák azok, amik jelzik az átépítést.